Erőt kívánok minden magyar embernek, minden magyar családnak arra, hogy a előttünk álló időszakot sikerrel át tudja vészelni. Amit pedig a nemzet egészének kívánok magamnak is, és minden magyar testvéremnek, az az, hogy ebben a nehéz helyzetben próbáljuk meg azt elérni, amit Bogár László a spirituális alapok helyreállításaként szokott a maga terminológiájával megfogalmazni. Ezen azt értem, hogy próbáljuk megtalálni azokat az értékeket, vagy azokat az értékekhez próbáljunk visszatalálni, amelyektől az elmúlt évtizedek, évszázadok elüldöztek bennünket, amelyeket elfelejtettünk és elveszítettünk. A következő 2012-es év nagyon nehéz lesz számunkra, mindannyiunk, minden magyar ember számára, ezért reményt kívánok nekik, minden magyar embernek reményt, és azt, hogy szeressék ezt a életet, ezt a magyar életet, és velünk együtt küzdjünk egy szebb és igazabb magyar jövendőért. Azt kívánom Magyarország lakosságának, hogy vészelje át ezt a helyzetet úgy, ezt az igen nehéz helyzetet úgy, hogy ne ugorjon még jobban egymásnak, mint ahogy már az elmúlt 20 évben ezt megtette. Azért szólnék a mieinkhez is, akik kifejezetten a mieink. Őnekik pedig azt kívánom, hogy próbálják meg méltósággal elviselni az elkövetkezendő 2-3 igen nehéz esztendőt. Higgyenek bennünk, higgyenek abban, hogy ha mi jövünk, akkor majd ezt sokkal jobban fogjuk csinálni. Egy jobb, egy szebb, egy magyarabb év elé nézzünk, ez legyen jövőre. Adjon az Isten szebb jövőt mindenkinek. Ébredést és összefogást kívánok a magyar nemzetnek a jövő évre. Természetszerű, hogy az eddigieknél egy sokkal boldogabb, erőtől duzzadóbb új esztendőt szeretnek kívánni, hiszen egy olyan társadalmi, szociális katasztrófa van kibontakozóban Magyarországon, amit csak együttes erővel tudunk megállítani. Az is teljesen egyértelmű, hogy egy összeomlás közeleg, amit meg kell előzni, ha nem lehet, akkor pedig túl kell élni. Ehhez minden korábbinál szélesebb körű összefogást kívánok. Azt kívánom mindenkinek, hogy az igazság győzedelmeskedjen, és legalább elinduljon valamiféle felemelő folyamat. Ezért azonban biztos, hogy nagyon sokunk tenni kell, úgyhogy én is igyekszem egyfajta kuruc talpasként is folytatni a munkát, akár a hazai pálya szórásával, mert azt gondolom, ez mindenképp egy történelmi tett volt ebben az évben, és hogy a jövő évben tovább fogjuk tudni növelni ennek az amúgy is már az ország legnagyobb példányszámú lapnak a példányát. Ez azt gondolom, hogy egy hatalmas tett, és nagyon sok új emberhez tudunk ezáltal eljutni. Én bölcsességet kívánok a magyar nemzet tagjainak jövő évre, ne üljenek föl sem a kormánypártok, sem pedig a szociálliberális ellenzék propagandájának, ugyanis az Magyarország pénzügyi és nemzeti függetlenségének elveszítését okozza. Mi azt kívánjuk a magyar embereknek, hogy próbálják átvészelni a jövő évet, ami sajnos nem lesz jobb, mint a mostani volt, és higgyenek abba, hogy lesz szebb magyar jövő. Ez új év egy új lehetőséget nyújt a nemzeti tábornak. A nemzeti tábor a Jobbikkal, a civil szervezetekkel, én úgy értékelem, hogy hídfőállásokat levertük, erős alapokra, cölöpökre tettük, és most a feladat átkelni a Rubikonon. Itt el kell felejteni azt, hogy már csupán egy hatalmi döntésről lenne szó, hogy a hatalom megdöntését, már a hatalom kiépítésére kell készülni, arra kell készülni, hogy egy olyan új korszak fog következni, így vagy úgy előbb-utóbb, hogy a nemzeti oldal fog kormányozni Magyarországon, ugyanis teljesen világossá vált, hogy bármi más a nemzeti értékektől elrugaszkodott kormányzás képtelen a válságból és a kátyúból kihúzni az országot. A Szentírás szerint az Isten szeretőknek minden a javukra válik. Fontos, hogy ez lebegjen a szemünk előtt akkor, amikor mind a magyar gazdaság, mind a magyar társadalom súlyos válsággal van és még súlyosabb válságnak néz elébe. Ez azért fontos, mert abban bízom, és fontos, hogy bízzunk benne, hogy ez a válság, ez nem egy összeomlásnak az előszele, hanem egy új magyar feltámadásnak lehet az előzménye. A Jóisten mindig akkora terhet és akkora feladatokat ró a vállunkra, amelyet el is bírunk végezni. Én ehhez kívánnék mindenkinek jó erőt, egészséget, és nem utolsó sorban hitet és kitartást ahhoz, hogy ezeknek a feladatoknak, ezeknek a kihívásoknak mindenki a saját területén, a saját életében maximálisan meg tudjon felelni. Mint budapesti elnök egy ébredést kívánok az egész országnak, legfőképpen
Budapestnek, hogy végre észrevegyék azt, hogy működött az elmúlt években a politika, és hogy működhetne a politika abban az esetben, hogyha olyan emberek kormányoznának, és olyan emberek lennének pozícióban, akiknek valóban a nemzet érdeke lenne fontos. Az ország mai helyzetében teljesen érthető, hogy sajnálatos módon egyre többen és többen gondolkodnak abba, hogy külföldön keresnek munkát, boldogulást. Mondom, ezt érthető, hisz az ország jelenlegi helyzete túl sok bizakodással nem tölt el minket. Én mégis arra szeretnék kérni mindenkit, hogy próbáljon meg itthon maradni, próbáljunk meg itthon küzdeni azért közösen, hogy minél jobb legyen ennek az országnak. Segítsék a Jobbik erősödését, mert az egyetlen nemzeti párt továbbra is a magyar parlamentbe és a magyar közéletbe. Az elmúlt esztendők szép történetei közül a legszebb és a legnagyobb az volt, hogy a Jobbik látványosan erősödik, ellenségeink is kénytelenek elismerni, és az MSZP pedig szakadozik. Boldog voltam, mikor megszavazhattam Gyurcsány Ferenc mentelmi jogának felfüggesztését. Kívánom azt, hogy ebből a jelenlegi gazdasági, társadalmi és politikai válságból, amiben jelenleg tobzódik az ország, ebből közös erővel kiutat találjunk. Azt kívánnám minden magyar honfitársamnak, hogy olyan egészségügyet kapjon, ami segít egyben a betegségek megelőzésében, segít a betegségek gyógyításában. Itthon tartja Magyarországon az orvosainkat, pontosan azért, hogy minden betegnek meglegyen a kellő színvonalon gyógyítani tudó orvos. És természetesen az egészségügyi személyzet, tehát minden szakdolgozó is itthon tudjon maradni. Sikerekben, eredményekben gazdag, boldog új esztendőt, a nemzetünkért folytatott harcban állhatatosságot kívánok, és üzenem az ellenfeleinknek azt, hogy legyőzni minket soha nem fog senki, a nemzet az első számunkra. Optimistán tekintek a jövőbe, és úgy gondolom, hogy a 2012-es esztendő az az erőgyűjtés éve lesz, és meg kell mutatnunk az egész világnak, a magyar nemzetnek, a bizonytalankodóknak, a kétkedőknek, hogy mégis mire vagyunk képesek.